My name is Balázs Cukor. I am the director of the production of Médea from Budapest. First of all, I would like to say thank you for inviting us. We are very happy to be a part of this festival, but also we are very sad because we won't be there person. I received 3 questions of the festival, so I would like to say a few sentences about our performance and how the pandemic situation has changed the theatre life in Hungary. I worked with the Kávé Independent Theatre Company on this play. We worked together twice before, and they invited me to direct Médea. This group usually create contemporary performances, and they often choose the theme based on the role of femininity in our society. This performance perhaps bring a new perspective of this drama, because in the working process we use the original text, but we also wrote some new scenes together. The basic idea of that performance is that Médea goes to a group therapy session because her husband left her, and the participants of the therapy are all women, and they try to help her to solve her life problem. The specialty of this therapy is that you can try yourself in different situations and different roles, so it is an acting therapy. The main reason why we put this story into the therapy, because I was thinking a lot how the audience could believe that Médea kills her children, and finally I decided that the murder is just a part of the therapy, not a real murder, it's only a fiction. And it's not easy to say something in few sentences about how the pandemic has changed the theatre life in Hungary. In general, in the first round, people who works in theatre were happy to have a break, but later on everyone started to worry about their job and money because a lot of work was cancelled. But the theatre started to open, and of course we are curious to see what the future brings us. Halljátok, hogy sír, hogy kiáltoz. Még mindig nem nyugodott meg. Olyan hangosan jajgat. Ó, Istenem! Istenem! Az isteneket szólongatja. Hát kihez fordulnak különben? Nincs itt senki, aki a pártját fogná. Messziről jött, sötét, veszélyes vizeken keresztül. Mert idegen én megszerettem. S fáj a szívem érte, hogy ilyen baj szakadt rá. Ó, bárcsak meghalnék. Imádkozol idő előtt a sírba. A halál eljön, ha akarod, ha nem. Kár imádkozni érte. Ó, én gyomorultam. Úgy kiabál kínjában a szegény szerencsétlen. Jobban tenni, hogyha kijönne mi közénk. Gyere ki! Gyere ki! Gyere! Gyere! Gyere ki! Gyere!
Nehogy gőgösnek tartsatok. Idegen vagyok itt. És úgy illik, hogy én a vendég alkalmazkodjam a helybéliek szokásaihoz. Nem lenne szép, ha makadt szeszélyekkel gyötörném azokat, akik befogadtak. Csak egyre kérlek. Legyetek elnézőek velem. Olyan váratlanul szakadt rám ez a baj. Összetört a szívem. Szeretnék meghalni, mert kín nekem az élet, mióta megtudtam, hogy aki nekem mindent jelentett. A férjem. Milyen utolsó, hitvány, mocskos gazember. Nincs még egy olyan eleven és eszes lény, akinek ilyen rossz sorsa lenne, mint nekünk nőknek. Először férjet kell, hogy szerezzünk magunknak. Aztán mindent, amit lánykorunkban szerettünk, el kell, hogy felejtsük. És ha férjünk elégedett, úgy irigylésre méltó az életünk, de ha nem, úgy jobb volna meghalni. Könnyű a férfiaknak. Ha nekik elegük van az otthonukból, fogják magukat, elmennek. Mindig akad egy jó barát, egy ismerős, aki vigasztalja őket. A férfiak azt mondják, jó nekünk. Otthon ülünk, amíg ők háborúznak, biztonságban. Inkább 3-szor harcolnék, mint hogy egyszer szüljek. De mindez rátok nem olyan érvényes, mint én rám. Hiszen ti itthon vagytok ebben a városban. Itt áll apátok háza, és itt barátok között nyugalomban éltek. De nekem, szegény hazátlan nőnek senkim nincsen, csak a férjem, aki idegen földről ide hurcolt, mint valami hadizsákmányt, és most gyalázatosan elárult. Nincsen anyám, nincs testvérem, nincs egyetlen rokonom, aki megoltalmazna. Tőletek nem kérek más, csak egyet. Ha valahogy a módját lelném, hogy megtoroljam ezt a sértést a férjemen. És azon is, aki a lányát hozzáadta, és a lányon is. Kérlek, segítsetek. Megtesszük, amit kérsz, mert jogosan büntetett férjedet. Nem csodálom, hogy így el vagy keseredve. Akarsz még valamit mondani? Folytasd nyugodtan. Egyedül is lehet. Irányíthatod a szituációt. Nem akarok. Akkor csücs. Nagyon köszönjük. Én köszönöm. Ez egészen rendkívüli volt, hogy rögtön itt az első alkalommal elő tudtál jönni a barlangodból, ennyire bele tudtad élni magad. Van, akinek csak az 5. alkalomra sikerül. Vagy 6. Igen. Milyen érzés volt? Nem tudom, gomolyog bennem minden. Azt hiszem, az nagyon jól esett, hogy érzem, hogy segíteni akartok, és hogy megöleltetek, azt hiszem. Kaphatsz még egyet? Egészen fantasztikus volt, hogy így át tudtad magad adni az érzéseidnek. Jogos a harag, amit érzel, de sokkal jobb, hogyha ezek a felszínre kerülnek, mint hogyha a mélyben gomolyognak. És tudod, itt ebben a térben az a nagyszerű, hogy itt következmények és szégyenérzet nélkül kiadhatunk mindent magunkból. Megélhetjük a dühöt, fájdalmat, a haragot, de ugyanúgy a pozitív érzéseket, az örömöt, az eufóriát. És azáltal, hogy megéljük itt a térben, lerakjuk, és eljutunk az elengedésig és a megbocsátásig.
Semmit nem kell egymás előtt szégyelnünk, mert ugyanazokkal a problémákkal küzdünk tulajdonképpen mindannyian. Hasonlóakkal. Hogy nem ugyanazokkal, hanem hasonlóakkal. Bocsánat, csak ez fontos. Nem voltam elég pontos, köszönöm. Hasonló problémákkal küzdünk. Pici szünet. És amúgy milyen? Már berendezted? Jaj, nem, még nem, de nagyon szép. Egyébként már most is van róla képen. Jó, ez az Anna. Igen. Ez már egy kész nő. Bizony. De voltunk valahol együtt, hogy mi ez a kép? Most kaptam heti 1 órát, hogy elvihetem valahova. Most is egyébként majd oda megyek, nem tudom, elviszem pizzázni, vagy valami. 1 órát. Na várjál csak. Itt van. Ja, ó, te szép világos. Igen, és itt jön fel a nap, és itt van. És ez egy ilyen egyszobás stúdió? Nem, ott még van egy kis félszoba, hogyha egyszer majd az Anna ott aludhat, akkor... Mert mindig egyáltalán nem engedi az apja, hogy átmenjen aludni? Hát van ez a heti 1 óra, meg elmehetek érte a suliba. Mondom, ha ő nem ér rá. Szeretnél egy kávét? Igen. Jó, öntet, én vagyok a felelős. Ki tudom Nem, magam. nem, én vagyok a felelős. Az én bögrém, te hoztál magadnak? Majd Nem baj. legközelebb hozzá magadnak, mert vannak ilyen műanyag poharaim, csak nem szeretjük használni, tudod, a bárnák miatt. Hogy? Még. Persze. Így? Tej, édesítőszer. Nem tudom melyiket. Köszönöm, nem. Vasgyomor. És itt van ez a társaságban szoktuk dobni a kávépénzt, de nincs meghatározott ára, nyugodtan, amennyi gondolsz, nem fontos. Meg van a könyv, abból mindenki elvihet egyet az alkalom végén, azt majd ne felejtsd el. Meg vannak ezek a rákcsálni valók, azok ingyen vannak, azt mi szoktuk hozni, majd te is hozhatsz valamit, nem? Nem tudom, hogy van-e valami érzékenységed, de az a rózsaszín az ilyen mindenmentes. Én hoztam. Mindenmentes. Finom. Tök finom. Azért nézel ki ilyen jól, mert ilyeneket eszel? Azért igen, nem a feszkó miatt, tehát. De mégis hány kiló ez, amíg lement? 6-7. Nagyon jól néz neki. Nagyon látszik. Azt hiszem, én inkább hazamegyek. De miért ennyire rosszul érezted magad? Ez nekünk sem volt kellemesebb az első alkalom. És nagyon jól csináltad, tényleg. Igen. Köszönöm. És mióta élsz itt? Ez a 10. év. Na, akkor azért beszéled ilyen jól a nyelvet. Köszönöm. És mivel foglalkozol, miből élsz? Most takarítok. És gyerekeid vannak? Igen. Hány? 2. Neki is van egy lánya, egy nagylánya, és ő is kislány lesz. Neked fiúk, lányok? 2 fiú. Az kemény. És hány évesek? Nagyobbik 10, kicsi meg 8. Van fotód? Fotóm. Talán a telefonban. Minek öltözött ceruzát? Vagy mi? Róka! Arany! Én nem tudom. Nagyon Napoztak egyet, jó? Ő a férjed? Igen. Bocsánat, biztos a hormonom. Nagyon jó képű. Meg a gyerekek is nagyon aranyosak.
Lassan letelt a szünet. Ne. Tiszteljük a teret. Semmi baj, semmi baj. Ettetek? Ittatok? Lehet, hogy még közben is. Nyugodtan. Na ezzel megyünk tovább, jó? Ezt fogjuk folytatni. Ezen a vonalon dolgozunk. Említetted az előbújásodban, hogy a jelenlegi élethelyzetedben most 3 személy van, ugye, aki nagyon fontos neked, a férjed új barátnője, a lány, és a lány apja. Most velük fogunk majd dolgozni a térben. Melyikőjükkel találkoznál legszívesebben? A lánnyal? Nem. Férjeddel? Nem. Akkor a lány apjával. Jó. A személyes találkozónkon említetted, hogy ő egy nagyon befolyásos ember, egy nagy céget vezet. Mesélsz a csoportnak arról, hogy miért ilyen fontos ő neked? Félek tőle. Rettegek, hogy el tudja intézni, hogy kiutasítanak minket az országból, hogy el kell mennünk innen a fiúkkal együtt, vagy hogy elveszi tőlem a fiaimat. Nem tudom, folyamatosan rémálmaim vannak vele. Vele volt ez az incidensed, igaz? Igen. Mesélsz erről a csoportnak? Amikor kirobbant ez az egész, és kiderült, hogy feleségül veszi ezt a lányt. Ennek a szörnyetegnek a lányát. Feleségül veszi, mert ti már el is váltatok? Mi soha nem voltunk összeházasodva. Ez egy szerelem volt, és én egyáltalán nem gondoltam, hogy valaha szükségem lesz papírokra. Pedig most jól jönne szegényként. Valamikor ez kiderült, én berontottam a cégbe egyenesen egy tárgyalás közepébe, amikor mind a 3-an ott voltak. A lány, az apja, meg az exem. És fenyegetőztem, meg átkozottam, meg törtem, zúztam. Nem tudom, mindenfélét csináltam, már nem emlékszem, mert így töröltem, de csináltam. És úgy kellett téged onnan kidobni, igaz? Igen. A lány apja rám hívta a biztonságiakat. Na, itt egy nagy kérdőjel, egy nagy félelem a fejünk fölött, és én azt javaslom, hogy dolgozunk ezzel a félelemmel a térben. Nézzük meg, hogy mi történik, hogyha ez a félelem manifestálódik a térben, hogy milyen kiutak, milyen megoldások lesznek. Keressük meg a helyünket. Nyugodtan. Nem, ezt én csinálom. Hiába nézel ilyen sötéten. Hiába szólsz átkokat az uradra, meg én rám. Megparancsolom, hogy még ma hagyd el az országomat. És 2 fiadat is vidd magaddal. Parancsolom ellen, a tiltakozásnak helye nincs. Személyesen fogom ellenőrizni, hogy teljesítetted-e. El nem mozdulok innét, amíg nem látom, hogy túl vagy a határon. Mondd, miért bánsz így velem? Miért kergetsz el az országodból? Megmondom én, hogy miért, nyíltan. Mert félek tőled. Féltem a lányomat, hogy ő rajta bosszulod meg a sérelmeidet valami szörnyű módon. Van épp elég okon félni, soroljam? Fenyegetőzöl, bosszút forralsz a férjed ellen, és ellenem is, hogy hozzáadtam a lányomat. És a lányom ellen is. Csak magadra vethetsz, ha igyekszem megelőzni a bajt. Azt mondod, félsz tőlem. Hát milyen szörnyűséget követhetnék el én ellened? Hiszen te király vagy. Én meg csak egy szerencsétlen földön futó nő. Mit árthatnék én neked, vagy a családodnak, és miért tennék? Végül is vétettél ellenem? Hiszen te csak hozzáadtad a lányod egy emberhez, akit erre alkalmasnak találtál. Én a férjemet gyűlölöm, nem tagadom. De téged? Szerintem is bölcsen jártál el.
És én miért irigykednék, hogy rátok a szerencse jobban mosolyog, mint én rám? Én azt kívánom, legyen áldás a házadon, és a lányod házasságán. Csak kérlek, ne kerésel innen. Kérlek, hadd éljek itt. Sérelemért, de én belenyugszom. Olyan hatalmas vagy. Mit érnék vele, hogyha lázadoznék ellened? Most mézes-mázosan beszélsz, de engem kilel a hideg, ahogy hallgatlak. Nem, ebből elég. Menj innét, ellenségem vagy, nem tűrlek meg itt. Kérlek, könyörgök. Hajtad, hiába A beszélsz. lábaidhoz borulva kérlek a lányom. Ne gyötörd tovább. Elkergetsz lenne szíved. Ne gyötörd tovább. Én nem gyötörlek, engem gyötörnek. Menj innét, vagy a szolgáimat vitettek a határig, és végignézem, ahogy kidobnak rajta. De elmegyek, én nem is azért könyörgök. Kérlek, csak egy nap. Csak annyit adj, amíg a fiaimmal kigondolom, hogy hová menjek, hogy hova vigyem őket, hogy ki fog minket befogadni, hogy ki oltalmaz meg minket. Az apjuk nem törődik a sorsukkal. Kérlek, de száll meg őket, kérlek, te is apa vagy. Tudnod kell, mit érzek. Jó. Nem is magamért érzek, hanem ő. Jó. Azt szeretném, hogy ne ilyen sorsra jussanak. Kérlek, Jó. könyörgök. Jó. Kérlek, könyörgök. Könyörgök. Jó, rendben. Könyörgök. Rendben. Ez egyszer még teljesítem a kívánságodat. Maradhatsz még egy napot. De ez az utolsó szavam, és komolyan is gondolom. Hú! Ez nagyon érdekes volt, nagyon izgalmas stratégiát választottál ez a haladékkérés, hogy időt kértél, ugye? Én direkt mondtam be az egy napot, ezt gyakran csináljuk a játékban, hogy legyen valami időkeret, hogy érezzük, hogy egy nap a világ. Egy nagyon pici hozzászólásom van, csak hogy ugye rögtön az elején pozícionáltad magad, ugye letérdeltél, ezt választottad. Ez nagyon gyakran van, amikor hatalmi helyzetben lévő férfival kommunikálunk, hogy rögtön alul pozícionáljuk magunkat, mi nők. Hogy rögtön fölállítunk egy hierarchiát, és Szerintem ez nem igen. egy választás kérdése volt, hanem ő belehelyezkedett egyszer a saját pozíciójába, ami természetesen megtapasztalt, de ennek ellenére azt én nagyon bátor dolognak érzem, hogy ennyire vállalta a gyengeségét, hogy ennyire szétmert esni. Nagyon bátor volt, és nagyon őszinte. Én csak megengedném magamnak a gondolatot, hogy többet ki lehet hozni ebből a helyzetből, és szeretném is megnézni majd még egyszer ezt a jelenetet, de úgy, hogy egyenrangú félként próbálunk meg kommunikálni. Azt hiszitek, hízelettem volna neki? Hogy a lábaiba csimpaszkodva könyörgök, hogy szóba állok ezzel egyáltalán, ha nincs vele célom. Ez a bolond könnyen meggátolhatott volna, ha most azonnal elkerget. Akkor mindennek vége. De nem. Adok még egy napot. Még egy teljes napom van rá, hogy végezzek velük. A férjemmel, a lánnyal és ezzel a bolonddal. Rajta. Használd az eszed. Jól gondold ki a terved, aztán eredj és válts valóra. Most dől el, mit érsz. Nyújtsam rájuk a nászszobát. Vagy dobozzam be a házba, és döföm a szívükbe az éles kartpengét. Nem. A legegyszerűbb módszer a legjobb. A méreg. Meg fogják bánni, hogy el akartak kergetni engem innen. Meg fogják bánni mind a hárman ezt a házasságot. Esküszöm, hogy nem fogom tűrni, hogy akik így bántak velem, nevetve nézzék, hogy ott szenvedek. Esküszöm! Esküszöm!
nekem is vannak kétségeim, de higgyétek el, hogy most egy nagyon-nagyon nehéz élethelyzetben van. Ki nem? És nagyon sokat gondolkodtam, hogy behívjam ebbe a csoportba, más csoportba egyébként nem is hívtam volna, csak azt gondoltam, hogy itt olyan erős a kémia. És annyi mindenem mentünk együtt keresztül, meg hogy ez egy kis csoport, hogy tudunk neki segíteni. Köszönjük. Neki meg nekem. Köszönjük a bizalmat, de mégis amikor mondta, hogy volt ez a balhé is, biztonságiakat kellett hívni. Vannak indulatkezelési problémái, igen, de higgyétek, ebben tudunk neki segíteni. A tér, ti. Jó, de mégis mi van, hogyha fegyver van nála, vagy valami? Part is Nem innál valamit, vannak ilyen szörpök is. Azok ingyen vannak. egy jó kávé. Nem, köszönöm. Minden rendben? Szégyellem magam. Bocsánat. Elnézést. Elnézést. Nem, semmiért nem kérünk bocsánatot, és az elején említettem, tudod, hogy itt szégyenérzet nélkül tudunk mindent kiadni a térben, hát egyáltalán ne szégyeld magad. Megleptél minket, ez nagyon izgalmas, ez az út, ami felé kanyarítottad, és ez majd elképesztő kapukat fog megnyitni, majd legközelebb azért, ha kilépsz a térből, kilépsz a játékból, azt jelezd, jó? Ez nem így. De nagyon érdekes lesz, teljesen váratlan fordulat, ami... Bocsánat, de ez azonnal ezt felveszem. Megvárjuk, jó? Szia, kicsikém. Töltsek? Innál valamit? Te miért azonnal a telefonjáról hisz? Baj van? Van? Van. Akkor még ne csináld ezt, a szívrohamot kapok. Jó, most nem Amiről beszéltünk, olvastad a könyvet? Izgalmas, ugye? Jó, akkor mondjad. Igen. Nem könnyű, olvasd meg. Nem, Voltak részkönyvben vissza is. nem, azt beszéltük meg, hogy ma este elvihetem az Annát 1 órát. De ezt beszéltük meg, de nem csak én, hát egy gyereket sem rángathatom drótot. Azért, mert szüksége van az anyjára azért. De ne tedd! Van a telefonszabály. Igen, tudok róla, elnézést kérek, nem jutok. Szóval nagyon izgalmas lesz ez az út. Nem lesz könnyű és nem lesz kockázatmentes, de én bátorítalak, hogy menj végig rajta. Járd végig úgy, ahogy te kijelölted magadnak. Sikerült a készüléket elrendezni? Igen, úgy vélem, sikerült elrendezni a készüléket, igen. Mi történt? Akarsz erről mesélni nekünk? Nem. Hát mi, hát egy büdös kurva vagyok, amire elhagytam őket, és nem engedi el, mert ma velem este az Annát. Megbeszéltük, hogy jó döntést hoztál, amikor ott hagytad. Ne hagyd, hogy manipuláljon. Tudunk dolgozni? Maradsz velünk? Gyertek, be, ezt kipucoljuk, gyorsan, jó? Minden izmunkat megfeszítjük. Kiengedjük, azaz. Nagy levegő. Azaz. Fújjunk. Azaz. Lehet hangot is adni. Azaz. Lazán, kidobjuk. Nők vagyunk, ez az. Dobjuk, jó, köszönjük. Na, fújtunk egyet, akkor megyünk tovább, jó? Ezen a vonalon. Hogy érzed, hogy tudnál itt a térben találkozni az exeddel? Igen. Én szívesen. Egy hullámhosszon vagyunk, mert pont rád gondoltam. Jó, mielőtt elkezdjük, kérlek, hogy egy picit segíts nekünk a játékban, hogy jellemezd pár szóval a kapcsolatotokat. Említetted ugye, hogy téged ez nagyon váratlanul ér.
Igen, váratlanul ért. Ez egy nagy szerelem volt, és én boldog voltam. Mindenki minket irigyelt. Legalábbis én azt hittem. Aztán, amikor a lányapja előléptette, egyik napról a másikra teljesen megváltozott, mint hogy egy másik ember lenne. Most milyen? Nekünk az a fontos, hogy most milyen, kérlek, hogy pár szóval jellemezd az exedet nekünk. Karrierista, narcisztikus, Ez az én exem. egy önző, Jó, köszönöm. manipulatív. Ennyi elég, én ebből Jó, tudok. jó, ebből tudsz dolgozni. Keressétek meg a helyeteket a térben. Nyugodtan, van idő. És akkor ezen a... Számüzetés vonalon megyünk tovább, igen. Sejthettem volna. Mindig ez a vége. Hogy nem bírsz parancsolni féktelen természetednek és őrültségeket csinálsz. Nyugodtan itt maradhattál volna az országban, de nem. Te fogod magad, nekiállsz átkozódni, meg vitatkozni. Aztán csodálkozol rajta, hogy előznek innen. Nekem mindegy, felőle mondogathatod, hogy ekkora gazember, mint én, nincs még egy a földön. De mondd, mit vétett neked a király? Őrá hogy mertél kígyót békát kiabálni? Örülj, hogy egyszerű számüzetéssel megúsztad. Ezek után érthető lenne, azt hiszem, hogyha végleg levenném rólad a kezemet. Csak hogy én nem vagyok olyan ember, aki a szeretteit a sorsára hagyja. Most is azért jöttem ide, hogy megbeszéljük, hogy mi legyen veled és a gyermekekkel. Nem akarom, hogy pénz nélkül vágjál neki az útnak, vagy hogy hiányt szenvedjetek bármiben. A helyzet az, hogy bármennyire is gyűlölsz te engem, én nem tudok rossz szívvel lenni irántad. Hitvány féreg, te. Te hazug gazember. Férfi vagy te egyáltalán? Van képed idejönni azok után, hogy olyan szörnyűségesen vétettél ellenem? Azt hiszed, nagy hős tett először megsérteni valakit, aztán úgy a szemébe nézni, mintha semmi nem történt volna? Nem hős tett, nem bátorság, hanem arcátlanság. A legocsmányabb bűn mindközül, mit ember csak elkövethet. De azért jól tetted, hogy eljöttél. Legalább elmondhatom neked, hogy mit gondolok rólad, s te kénytelen leszel végighallgatni, bár nem fog tetszeni, arra mérget vehetsz. Kezdem az elején. Mindazt minden barátod tudja jól. Én mentettem meg az életedet. Amikor az apád kitagadott, és semmit nem volt, és senkit, ki karolt fel, ki mentett meg, ki segített neked? Én, és senki más. Aztán én őrült, elárultam apámat, elhagytam a hazámat, jöttem veled ide, mindenhova, mindent megtettem érted csak, hogy te menjél előbbre, hogy jussál előre, és azzá lehess, aki most vagy. És te képes voltál elfogadni mindezt. És most mivel fizetsz? Hogy elárulsz? Elhagysz? 2 gyermekünk van. Ha magtalan lennék, akkor talán megérteném, hogy más nőt akarsz helyettem, de így. Vagy az eskük. Nem eskük már. Nem is értelek. Azt hiszed, az Istenek, akikre megesküdtél, már nem Istenek többé. Vagy az emberi viselkedés egyszerűen a viszájára fordult. Jó-rossz helyet cserélt. Vagy ez a 2 kéz nem ugyanaz a kéz, amelyet annyiszor szorítottál, és ez a 2 térd nem ugyanaz a térd, amely annyiszor fogott át. Ó, hogy így kellett végződni. Na jó. Beszéljünk úgy, mintha barátok volnánk.
Nem tudom, mit remélhetnék én tőled, mégis megkérdezem. Hová menjek én most? Hová? Apámhoz? Őt elárultam, s hazámat is, amikor követtelek. Apám és az otthoniak meggyűlöltek. Miattad. És ez a hála, hogy elkergettek innen. Hogy elhagysz, elárulsz, itt hagysz, egyedül, támasz nélkül, barátok nélkül. És amíg éled az új feleségeddel a világodat, én mehetek koldulni a 2 gyerekkel! Ha már örökösen azt veted a szememre, mi mindent tettél értem, és cserében mivel tartozom én neked, meg kell mondjam neked, hogy szerintem nem tartozom hálával senki másnak azért, mert sikeres vagyok, csak magamnak. Te korán sem jó szívűségből tetted, amit tettél értem, de nem ám. Ám azért, mert szerelmes voltál. Én most nem akarok a részletekbe menni. Segítettél, meg is vagyok elégedve a végeredménnyel. De azért azt se felejtsd el, hogy magaddal is jót tettél, amikor velem. Sőt, hát te jártál jobban. Mert itt élhetsz, ahol a jog az úr. Nem pedig barbárok között, mint addig, már pedig te eszes nő vagy. Pontosan tudod, mekkora különbség, hogy a hatalmasok szeszélye vagy a törvény uralkodik-e rajtunk. Úgyhogy ennyit arról, hogy mit köszönhetek én neked. Sajnálom, de hát végülis te hoztad föl ezt a vitát. Ami már most az új házasságomat illeti, mindjárt be fogod látni, hogy abban is bölcsen jártam el. És hogy főként a ti érdeketekben tettem ezt is. Hogy jobb és biztonságosabb életet biztosítsak nektek. Te is tudod, el is mondtad az előbb, hogy milyen reménytelen helyzetben voltam korábban, hogy mennyi baj ért. És akkor egy ilyen lehetőség adódik. Egy ilyen házasság. Értsd már, én tudom, hogy igazából ez a bajod, de nem arról van szó, hogy én már nem akarok vele többé hálni. Vagy hogy tudom én mennyire megkívántam azt a másik lányt, dehogy is. Több gyerekre se vágyom, épp elég ez a 2, na, meg vagyok velük elégedve, ha nem. És ez a legfontosabb. Azt akarom, hogy kényelemben éljünk. Hogy semmiben ne szenvedjünk szükséget, mert tudom, hogy ha szegény vagy, messzire elkerül mindenki. És hogy ezt a 2 gyereket, akit te nekem szültél, úgy nevelhessen, méltó módon, ahogy ez a házamhoz illik. És hogyha ez az kell, hogy királyi vérből testvéreket nemzek nekik, akkor miért ne? Miért ne? Te úgysem akarsz már több gyereket. Miért is akarnám? Nekem pedig érdekemben áll, hogy a meglévőket 1 vagy 2 királyi testvérrel támogassam. És ne gyere azzal, hogy nem fogok egyenlőként bánni velük, ugyanúgy fogom szeretni mindegyiket, és egyek leszünk mind, egyetlen nagy, gazdag család. Hát ez nem jó gondolat. Te is belátnál, ha a féltékenység nem venni el az eszedet. Na de hát, ilyenek vagytok ti nők. A szerelem van, minden jól van, ha a szerelem elmúlt, semmi se jó nektek. Olyan néha azt kívánom, bár ne is lennének nők. Sok gonoszság eltűnne a világból. Úgy tűnik, sok mindenben máshogy gondolkozom, mint az emberek többsége. Én szerintem, aki jól beszél és rosszul cselekszik, sokkal bűnösebb, mint más. Azt reméli, hogy sima szavakkal ügyesen elsimítja a gonosz tettét, és így nem riad vissza semmitől. Te is ilyen vagy. Azt hiszed, idejössz, és pár üres szóval elszédíted a fejem, és én elhiszem neked, hogy merő nagy lelkűségből hagytál cserben? Egyetlen kérdés halomra dönti az összes érvedet. Ha ennyire becsületes vagy, mint ahogy mondod, miért nem előbb? Miért nem a házasságod előtt próbáltál meggyőzni engem? Miért kellett megkötnöd titokban, a családod tudta nélkül? No persze, és te nyilván teljes szívvel támogattál volna, hát így is örjönsz, ha csak szóba kerül. Nem azért hallgattál. Azt nem merted bevallani, hogy szégyelsz. Szégyelled, hogy egy barbár nővel élsz együtt, és gyorsan kerestél magadnak egy ittenit. Nem vitatkozom tovább, érve azzal nem a nő kellett, nem azért kötöttem új házasságot, hanem, mint már mondtam, hogy rólatok gondoskodjam. Nem kell olyan jólét, amelyet undorító módon szereztek.
Sem olyan gondtalan élet, amely gyötrelem a szívemnek. Jobban teszed, hogyha észretérsz, épeszű ember nem sopánkodik olyasmin, ami előnyös neki, és a szerencsét nem nézi sorscsapásnak. Könnyű annak, aki itthon van, biztonságban, a hontalan sértegetni. Csak magadnak köszönheted a sorsodat. Igen. Mivel érdemeltem ki? Én lettem hűtlen hozzád? Ocsmány átkokat szórtál a királyi házra. Én magam leszek az átok! Rajtuk és rajtad! Ebből elég, nem vitatkozom tovább, ha bármiben segíthetek. Semmi nem ha kell. pénz kell, csak Nem! szólj, én... Jó. Semmi nem kell tőled. Aljas ember adománya csak bajt hoz. Így is jó. Én segíteni akartam neked és a gyerekeknek, de te csak, hogy dacolj, ellökted a segítőkezet, és szánt szándékkal nehezíted a sorsodat. A te bajod. Menj innen, takarodj! Már várnak otthon. Élvezd, amíg lehet az új házasságodat, mert esküszöm, nem fogod sokáig! Hé! Bocsánat. Nem akartam bántani. Nem bántottam volna. Ne haragudj. Kérlek, ne haragudj. Nem akartalak bántani, csak pont úgy mondtad. Láttam magam előtt. Egyszerűen úgy éreztem, hogy szét tudnám verni a fejét. Na jó, térjünk vissza jelenbe. Rendben? Rendben, minden rendben. Figyelj, itt vannak szabályok. Igen. Szóval amikor ilyen indulatok munkálnak bennünk a térben, az verbálisan. Igen. Tehát fizikálisan nem közelítünk. Nem, de nem. Ez tiszta? Tiszta. Jó, szívem. Semmi, csak egy kicsit megint bedobott a szívem. Nem tudom, jó ötlet ez nekem most így. De nem tudom az ilyeneket nézni. Nem tudom, hogy... Minden, ami most benned van, minden, tedd be a térbe. Most. Nyugodtan. Ami van. Van időd, várd meg. Én vagyok a hunyó, te meg elbújsz, jó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aki volt, aki nem jön? Meg vagy. Miért kiabálnak? Nem kiabálnak, beszélgetnek. Tudod mit? Most akkor te vagy a hunyó, és én bújok el, jó? De majd én számolok helyetted. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aki bújt, aki nem jöhetsz. Jöhetsz? Meg vagyok. Nem akarózzál. Mondom, hogy nem akarózzál, mert levágom a kezedet! Tudod mit? Akkor figyelj, rajzolok valamit, jó? Rajzolok egy macit, te meg kiszínezed, jó? Úgy, ahogy anyával szoktátok. Itt a feje, itt a füle. Nem is figyelsz. Igen, és itt vannak a kezei, meg a lábai, tessék, színezd ki. Mutasd meg, hogy milyen ügyesen tudsz színezni.
Megmutatom anyunak. Ne. Az most nem szabad. De... Megmutatom anyunak. Nem. Mondták, hogy játszunk szépen csendben a szobában, amíg ők beszélgetnek. De... Én megmutatom... Nem szabad. De... Anya! Nem szabad. Anya! Nem szabad. Nem... Anya! Kussoljál már el! Anya! Maradjál már csendben! Nem érted, hogy miattad van az egésznek. Mindig ordibálsz, és rossz vagy, és nem fogadod, és vakarogozol, és ezért be fognak köpni a legyek, és bogarak fognak mászkálni a sebeidből, és apa el fog költözni, és ez mind miattad lesznek utolsó kis senkiházi féreg, úgyhogy kussoljál el, megértetted? Megígéred, hogy jól fogsz viselkedni. Megígérem. Jó, akkor gyere ide. Gyere ide, nem bántalak. Csak vicceltem. Énekelj valamit. Kettes tiszt. Nagyon köszönjük, hogy beosztod a személyes érintettséget. Tudunk ehhez kapcsolódni? Szeretném visszahívni az exemet. Lehet? Nem baj? Persze. Hívtál, hát jöttem. Mi az, amit nem mondtál el még eddig? Kérlek, amit az előbb mondtam, ne vedd nagyon szoknak. Indulatos vagyok néha, tudod. De te elnézhetsz nekem ennyit, hiszen olyan sokszor voltunk már egymáshoz kedvesek, nem igaz? Én megvitattam magammal ezt a dolgot. És nem értem, hogy lehettem ennyire makacs bolond. Miért utáltattam meg magam e föld urával, s ráadásul veled is, mikor te csak a mi javunkon munkálkodol. Hiszen a mi kedvünkért veszed feleségül a király lányát, hogy legyenek királyi vérből való testvérei a fiainknak. Mi ütött hát belém? Miért őrjöngök mégis, amikor az istenek ilyen kedve részesítenek? Vagy nem tudom, hogy van 2 fiam, és hogy számüzetésbe kell, hogy menjünk, és hogy nagyon nagy szükségem van a barátokra? Dehogy nem. Mindezt tehát átgondoltam. És belátom, bolondság volt úgy dühöngenem. Most már csak dicsérni tudlak. Bölcs dolog volt ez az új házasság, és bolond voltam, hogy elleneztem. Inkább segítenem kellett volna neked a terved kigondolásában, a megvalósításban. De hát tudod, milyenek a nők? És én is csak egy nő vagyok. Kérlek, legyél elnéző még ez egyszer. Visszajött a jobbik eszem. Segíts! Gyerekek! Gyertek! Kibékültünk, nincsen már gyűlölködés. Miért gyűlölnénk azt, aki szeret minket? Látjátok, öleljétek meg apátokat. Nyújtsatok kezet. Apa! Na, nincsen már harag. Apa! Nagy öröm ez nekem, hogy így észretértél. És nem hibáztatlak azért sem, hogy nem korábban. Végtére is csak nő vagy. És egy
Nőtől nem vehetjük zokon, hogyha dúl full, amikor megtudja, hogy a férje más nőkkel is kezd. Na de hát jobb belátásra tértél. Nem mondhatnám, hogy túl hamar, de akkor is. Most végre észszerűen viselkedsz. Ami pedig titeket illet, gyerekek, tudnotok kell, hogy apátok nem feledkezett el rólatok. Éppen ellenkezőleg. Most is azon fáradozom, hogy nektek minél jobb és biztonságosabb életet biztosítsak. Nektek nincs más dolgotok, csak nőjetek fel. Dobjál fel! De erős vagy! Engem is! Akkor viszont ide. Még! Most beszéljünk arról, amiért hívtalak. Én most számüzetésbe megyek, de azt szeretném, hogyha a fiaink itt maradhatnának veled. Ha te nevelnéd fel őket. Talán beszélhetnél a feleségeddel. Szóljon apjának az érdekükben. Nem tudom, de megpróbálhatom. Végtére ő is csak nő. Egészen biztosan meg tudom győzni. Tudod? Segítek. Ajándékot küldök neki, olyat, hogy elámul szeme szája. Egy pazar köntös, színarany fejéket. Gondolod, hogy nincs elég köntös, meg színarany egy palotában? Különben is, hogyha tart engem valamire a feleségem, akkor az én szavam többet ér neki, mint holmi cifraságok. Ne hidd. Embernél arannyal többet érsz el, mint 100 000 szóval. Gyerekek. Menjetek abba a gazdag házba. Kérjétek térden állva apátok új feleségét, hogy ne kergessen el titeket erről a földről. És adjátok át az ajándékot. De ügyeljetek, saját kezüleg vegye át, amit küldök. Siessetek. Jó. Gyere, apa! Amikor felölti a köntöst, és hajába tűzi a fejéket, vége meghal. De nem csak ő. Mindenki, aki csak hozzáér. Olyan erős mérgekkel itattam át a köntöst. Amikor a gyermekek megérkeznek, a lány a szem elé húzza a fáklát, s bosszusan elfordul tőlük. A férjem így szól hozzá. Nézd, a gyermekek ajándékot hoztak nekem. Amikor a fiatal nő meglátja a pazar köntöst, nem tud ellenállni neki, és ahogy elhagyja a szobát a két gyermek és az apjuk, rögtön felölti. Hajába tűzi a fejéket, és boldogan kacag. Újra és újra Lábújhegyre áll, hogy a köntös esését úgyis megcsodálja. Hirtelen fehére sápad, reszketni kezd. Szája habzik, szemei kidüllednek, leroskad. A fejéből tűz ömlik szét végig a testén, míg a köntös darabokban égeti le csontjáiról a húst. Felugrik, lángolva. Fejét hányja, veti, próbál megszabadulni a fejétől, de mind hiába, mert az szorosan tapad rá. Sőt, a heves mozgástól a tűz még jobban föllángol. Végül nem bírja tovább, leroskad. Úgy eltorzul, ember föl nem ismeri. Nincsen bájos arca, sem tiszta tekintete. Apja belép, feljajdul a fájdalmában. Halott lánya testét ölelgeti, csókolgatja. Amikor felkelne, idős testéhez úgy tapad a köntös, mint folyóndár a fához. Feltérdelne, de a halott súlya visszahúzza, és ahol vadul rángatja magát, cafatokban válik le a testéről a hús. Végül nem bírja tovább, feladja, s holtan terül el halott lánya mellett. Jó, köszönjük. Hamarosan lejár az időnk. Végigmentél az úton. Végigjártad úgy, ahogy te kijelölted magadnak, úgyhogy köszönjük. De hamarosan vége van az alkalomnak. Ilyenkor egy
visszajelzéskörrel szoktunk zárni, de most én ettől eltekintenék. De miért? Mert eltekintenék. De miért? Én szívesen elmondanék pár szót. Jó, akkor menjünk bele. Mit vittél haza a mai alkalomból? Lehet, hogy én is túlérzékeny vagyok most az állapotomból kifolyólag, vagy lehet, hogy a kulturális különbségek miatt van, de én úgy érzem, hogy ma itt át lett lépve egy határ. Hogy nehéz volt ezt neked nézni. Igen. Jó, köszönöm, hogy elmondtad. Te mit viszel haza a maiból? Nagyon remélem, hogy semmit. Most ezt nagyon nehéz úgy megfogalmazni, ne legyen személyeskedő. Ne legyen. Jó, akkor semmit. Jó, köszönöm, hogy elmondtad. Te mit viszel haza a maiból? Nem elég. Nem elég. Nem, végig kell csinálnom. Ennek meg kell lennie. Meg kell lennie. Saját 2 kezemmel kell megölnöm a 2 fiamat. És akkor a férjem összeomlik, és én diadalt ülök, és nem látja soha többet élve a 2 fiát, és nem szül nekik újakat helyette az új feleségesem, mert már megdöglött a nyomorult. Hogy meggyalázd az ágyat. Azt hitted, hogy boldogan éled a világot, és nevetsz rajtam? Azt hitted? Te ölted meg őket, amikor ott hagytál minket! Téged hagyott el, nem a gyerekeidet, hanem téged hagyott el! Várjuk együtt élni. Apátok, Neked minden szabad! apátok bűne mindez. Elértem a célom. Szíven találtalak. Vége. Vége. Köszönöm. Nem, mi utalni szoktunk. Hogy küldök e-mailt, jó, és akkor benne lesz a bankszámlaszám. Jó. Figyelj! Ez a módszer, amivel mi dolgozunk, meg ez a csoport,
ez nem fog neked segíteni. De nekem van egy nagyszerű kollégám, egy kiváló szakember, nekem személyes jó ismerősöm. Szerintem keresd majd meg. Valamit rosszul csináltam? Nem. Csak ez nem az a csoport. Nem. Telefonálhatok egyet? Persze. Halló? Szia! Jaj, de jó, hogy hallom hangot. Szia! Beszorult neki és segítettél? Jaj, de egy tűnemény vagy te. Igen, nagyon sietek. Szerintem egy 5 perc is elindulok, jó? Add ez öcsit. Jó. Halló? Igen, szia, drága. Ugyan már kimentették. Jaj, de. Hazamegyek, megpuszilgatom, jó? Igen. Fánkot? Viszek? Csokisat? Jó. Nagyon szeretlek. Figyelj, kincsem, lerakom, és akkor el is indulok. Jó, kinevet a végén, jó. Jaj, nagyon szeretlek. Nagyon szeretlek, kincsem. Jó, sietek. Puszi. Szia. Szia. Nagyon nehéz nap volt. Gondolom, te is alig várod, hogy hazamenj a gyerekeidhez. Nekem nincs gyerekem. Nagyon örülök, hogy találkoztunk. Én is. Szia. Szia!